Sziasztok! Üdv egy újabb Miket ettünk videóban. Grillezéssel fogjuk kezdeni ezt a részt, mert barátok jönnek, úgyhogy gondoltam, megmutatom, hogy mikkel készülök nekik. Ha érdekel, akkor tartsatok velem! Először a salátákat fogom elkészíteni. Készíteni fogok kukoricasalátát, majonézes kukoricasalátát, paradicsomsalátát és uborkasalátát. Na, a paradicsomokat meg az uborkát megmostam, de első körben a kukoricasalátával kezdem. Hát bízom benne, hogy ebbe a tálba belefér. Majd meglátjuk, max átöntjük. Hát, nagyobb edényre lesz szükség, nem baj. Ez nagyobb? Akkor újra tervezés. Első körben 2 konzerv kukoricát fogok bekeverni. Azt gondolná az ember, hogy tele van edényekkel, mert mindig úgy érzem, hogy nem férek el, és közben az az edény, amire pont szükségem van, az nincsen. Ezzel nem tudom, hogy vannak-e mások is így. De én ilyenkor jövök rá. Jó, mondjuk ugye most sokan is leszünk, és emiatt is készítek ugye a sokat, vagy inkább azt mondom, hogy többfélét. De hát jó, nem mindig vannak itt 10. Nincsen konkrét receptem ehhez. Először mindig a tejfölt szoktam belerakni, azzal megpróbálom elkeverni, és én csak a legvégén szoktam megsózni, mert a tejfölben, a majonézben is ezekben mind van só, és nem szeretném, hogy túl sós legyen. Nekem a majonézes kukoricasaláta az valahogyan elengedhetetlen ilyenkor nyáron grillezéshez. Én nagyon szeretem. Na, közben a tejföllel is telenyomom magam, vagy mi ez a majonézzel. Balatoni lány vagyok, a kukoricán nőttem fel ott a strandon, és valahogy ez nekem így kell nyárra. De pont azért csinálok ilyen ecetes salátákat is, mert hát nem mindenki szereti az ilyen tejfölös majonézes dolgokat, és hogy akkor mindenkinek legyen valami, ami szimpatikus. Valószínűleg a földön is van kukorica, nem baj. Mielőtt jönnek a vendégek, egyszer még felsöprök. Egy pici só mehet bele, meg rakok bele egy kis borsot. És amivel én még fel szoktam dobni, az egy kis lilahagyma. Az ad neki egy ilyen plusz, hát most nem azt mondom, hogy csípősséget, mert azért nem csípős a lilahagyma, de ad neki egy finom kis plusz ízt, úgyhogy ezt bele szoktam még rakni. Jó, akkor ezt most egyelőre félre rakom, amíg még van hely. Közben próbálok rendet is rakni, ne uralkodjon el a káosz. No, és akkor vágok fel. Hát ez egy jó nagy lilahagyma, úgyhogy ennek hát lehet, hogy még a felét se használom. És akkor ezt belekeverjük. Most, hogy egy kis kanállal belekóstoltam, tényleg annyira jót tesz neki egy kicsit a lilahagyma. Ad neki egy olyan, lehet, hogy nem is a csípősség a jó szó, hanem hogy ilyen frissességet kicsit. Ropogósabb lesz. Nagyon szeretem. Most egyelőre csak 6 paradicsomot mostam meg, de még van egy pár, hogyha esetleg fér ebbe az edénybe. Ismét majd az edény dönti el, hogy mennyi salátánk lehet, most már erre rá kell, hogy jöjjek. És már most elkezdem igen ide belehelyezni, így szépen fokozatosan, és majd így félúton megpucolok egy hagymát is, és akkor az is megy bele. Nálam ez a saláta készítés az ilyen, hogy nem annyira nézem az arányokat. Inkább a végén ugye az öntet az, amit mindenképpen azért kimérek, hogy ne legyen túl ecetes, túl édes, de a többi az csak jön. Tehát most nem mértem ki azt, hogy ez most 1 kiló paradicsom-e, és hogy akkor ahhoz az öntetem elég lesz-e, majd improvizálunk. Úgyhogy ennek most csak a felét szórom ide, kb. Többit félretoljuk. Így.
És akkor vágom tovább a paradicsomot. Szuper! Ez tele is lett. Akkor egy kicsit most itt takarítok egyet, és megcsináljuk ezt az ecetes lét. Fél liter víz, 1 deci ecet, most nekem csak almaecet van itthon, teljesen jó lesz az is szerintem. 3 evőkanál porcukor és egy kis só bors. Mielőtt ráöntöm, én meg szoktam kóstolni, hogy azért ne legyen túl savanyú, úgyhogy ezt most összeállítjuk. Nagyon jó. Hát ez tökéletes. Pont ellepte. Nagyon jó ez a kis edény. Úgyhogy még jó, hogy a videó rögzíti, hogy legközelebb is ebbe csináljam a paradicsomot. 6 darab szép nagy paradicsom, meg egy fél hagyma belefér, úgyhogy óvatosan lenyomom. Szuper, és ez is mehet a hűtőbe. Következő lépés, hogy az uborkát is lereszeljük, vagy hát ilyen karikákra, ugye. Nekem csak ez van. Ez lehet, hogy nem a legvékonyabbra csinálja, de szerintem jó lesz. Na hát mivel konkrétan ezt a részét elgörbítettem ennek a fantasztikus eszköznek, ezért elektromos módszerhez folyamodtam. Nem baj, legalább ezt is összekentük, legalább lesz mit dolgozni a mosogatógépnek. Úgyhogy nincs más hátra, mint hogy ehhez is elkészítsük az öntetet. Ide kerül most 150 ml víz, kerül bele 100 ml ecet, 1 evőkanál cukor, porcukor, és akkor rakok bele egy kis kaprot. Hát egy ilyen csipet. Elkeverem. Ez is megy a hűtőbe. Sertéstarját vettem, de lesz még csirkemell, illetve lesznek még grillkolbászok, mutatom majd azt is. Ezt most kivételesen nem egy saját készítésű pálcba rakom bele, hanem egy kész ilyen koreai pálcba. Ezt tavaly amúgy mi megcsináltuk, csak most nincs itthon elég hozzávaló, és ezt találtam a metróban, úgyhogy gondoltam, ez tökéletes lesz erre. Ez ugye egy kicsit csípősebb, de erre majd felhívjuk a figyelmet grillezéskor, úgyhogy most az a lépés jön csak, hogy egyesével mindegyik szeletet jól bekenjük, és belekerülnek egy dobozba. Hát jól megnézem, hogy van-e rajta esetleg olyan darab, ami hát ilyen kicsit keményebb, vagy porc, és nem szeretnénk ugye, hogy része legyen a húsnak. Hú, de illat van. Próbálom, hogy ne nagyon érintkezzenek dolgok a nyers hússal. Úgyhogy azért erre odafigyelek, és akkor most bekenem. És hát most ezt addig csinálom, amíg el nem végeztem mindegyik dobozzal. El is készült, nem volt túl bonyolult. Következő lépésként pedig a csirkemellet fogom előkészíteni, az majd egy joghurtos pácot fog kapni. Megcsináljuk először ezt a marinádot. Kivételesen amúgy csirkemellet használok, amúgy combot szoktunk általában, de most mivel ilyen joghurtos pácot csinálok, így a csirkemell mellett döntöttem, hisz ugye ez nagyon jól tud neki segíteni, hogy szaftos maradjon és ne száradjon ki nagyon a csirke. Különböző hozzávalók kerülnek ide bele, fokhagyma, citrom, oregano, paprika, só, bors és kömény. Ahogy haladok, úgy azért néha kóstolom és ízesítem ezt szerint, illetve olívaolaj. Kis olívaolajat. Ez ugye segít azért is, hogy ne ragadjon oda a rácshoz.
És a következő lépés az igazából a csirkemell filét vettem, de ezek ugye így önmagában ugye nagyon vastagok lennének, úgyhogy egyszer így félbevágom. Na már most ezt megvehettem volna már úgy, hogy már így félbe van vágva, de akkor 300 forinttal többe került volna egy csomag, úgyhogy úgy gondoltam, hogy ezt még én is meg tudom csinálni, hogy félbevágok egy csirkemellet. Ami most még egy pillanatra kihívás lesz, az az, hogy keressek neki egy edényt, amiben belerakhatom. Hát első körben ezzel próbálkozom, max, ha nem fér bele mind, akkor egy másik kisebbbe belerakom a többit. Vágjuk félbe ezeket. Úgyhogy ez így mehet is ide bele, meg ez is. Előkészítettem egy ecsetet, amivel elkezdem ugye bekenni a húst. El is készültem a csirkemellel. Belefértünk ebbe a dobozba, ez már egy külön siker, én úgy gondolom. Nincs más hátra, mint hogy ezek ugye most egy kicsit pácolódjanak, amíg ugye megjönnek a vendégek, meg nekiállunk grillezni. Ebből be fogok vágni egy-két jelenetet majd, de addig is jövök nem sokára a következő étellel. A mai napon lazacot fogunk kisütni, rizs lesz a köred, azt már be is áztattam. Hát általában én egy fél órát szoktam hagyni, hogy magába szívja egy kicsit a vizet, és akkor utána megy majd a rizsfőzőbe. Amivel egy kicsit megpróbáljuk feldobni, az majd lesz avokádó, illetve ilyen citrusos szójaszószba fogom beáztatni, vagy hát bepácolni. Ha nincsen ugye ilyen ponzu szószotok, ami ez a citrusos, akkor igazából csak annyit kell csinálni, ha van otthon szójaszósz, akkor abba facsarsz egy kis citromlevet, és akkor fogunk még rakni rá szezámmagot, illetve bekeverek egy kis majonézt sriracsával, és az is még megy így rá a tetejére, az ad neki egy kis plusz csípősséget. Az első lépés, amit csinálni fogok, az, hogy félbevágom csak a lazacot, és úgy fogom majd bepácolni ebbe a ponzu szószba, és úgy kisütni. Ez egy viszonylag gyors kaja. És először mindenképpen a bőrével lefele sütöm ki, azt jól hagyom, hogy megpiruljon, és csak utána fordítom meg.
Sziasztok! Ma tonhalat fogunk kisütni, csak így simán sós borsan mindkét oldalon, egy kicsit megsütjük. Bekészítettem hozzá rizset, illetve amit már elkészítettem, az egy tahinis sriracsás szósz, illetve uborkát felvágtam apróra, és ilyen kis szójás pálcba raktam bele, abban most már ott áll egy jó fél órája, úgyhogy lássunk is neki. Ugye most itt vannak ezek a 40 fokok, ilyenkor tényleg próbálom elkerülni azt, hogy a sütőt ne kapcsoljam be, csak végszükség esetén, hogy még attól sem melegedjen fel a lakás. Úgyhogy ezért jó ez így, hogy most csak gyorsít kisütöm a tonhalat, és minden más hozzávaló meg ugye nem igényel sütőt, vagy hát bármilyen más olyan eszközt, ami meleget bocsát ki magából. Sziasztok! Ma natur csirke mellett fogok kisütni, hozzá csinálok egy ilyen fokhagymás, gombás mátást, és bulgurral fogom tálalni, úgyhogy lássunk is neki. A bulgurt már elkezdtem megcsinálni, ezt vajon először egy picit lepirítom, és utána amennyi pohár bulgurt raktam bele, annyi másfélszeresét rakom bele, mint víz, és amit én szoktam csinálni, az, hogy hozzáadok egy leves kockát, ettől lesz egy kicsit gazdagabb íze. Süssük ki a csirkemelleket, az csak só, borsa, semmi más, és majd a gombát, amikor lepirítottam, azt fogom így tejszínnel tovább főzni, és ott fogom egy kicsit jobban megfűszerezni. Lecsó fog készülni a mai napon. Szerintem ez az egyik legjobb ilyen nyári étel, mert ugye ilyenkor a legjobb a paradicsom. Persze ugye télen is lehet csinálni, főleg, hogyha itt nyáron ugye elraksz télire lecsót. A mai napon én kolbásszal fogom megcsinálni, illetve egy kicsi szalonnát sütök ki az aljára. És ennyi, az a jó ebben, hogy ez egy egyszerű kis étel, ami viszonylag hamar össze is jön. Lássunk is neki.
Szerintem kb. Minden magyar háztartás másképp csinálja a lecsót. Én így szoktam, általában kolbásszal szoktam csinálni, tehát így lepirítom, és akkor utána mennek bele a zöldségek. Nagy ritkán van, ha nincsen kolbász, hogy csak így alapba egy kis szalonnával, és utána van, hogy virslivel is esszük, de nem tudom, hogy ti amúgy hogyan szeretitek a lecsót, egyáltalán szoktatok-e belerakni ilyen füstöltet, vagy mi az, amivel szeretitek enni. Ami ilyen nagyon megosztó, hogy a maradék lecsóból ugye ilyen tojásos lecsós rántottát csinálni, ezt is sokan nem szeretik, sokan imádják. Az a baj, hogy ritkán szokott nálunk maradni lecsó, hogy ugye ezt ki lehessen próbálni, de amúgy meg nem is vagyunk annyira nagy rajongói, tehát hogyha most valaki csinálna és elém tenné, megeszem, de ritkán szoktuk mi a maradék lecsót így rántottába belekeverni. Már raktam bele egy kis borsot, fokhagyma granulátumot és egy kis piros paprikát. Sót én csak a legvégén rakok bele, mert ugye a kolbász, a szalonna is ugye sós, és semmiképpen nem akarom túlsózni. Már szépen lepirult itt minden, úgyhogy mehetnek bele a többi zöldségek. Kóstoljunk egyet, most már kezdünk szépen összeesni, meg nagyon szép a lé is amúgy. Kell-e só, mert még azt nem raktam egyáltalán. Egy pici mehet bele, de tényleg nem kell sok. Én amúgy addig szoktam főzni, amíg a paprikán nem látom azt, hogy ugye egy picit megpuhult. Nem szeretem amúgy túl főzni se, hogy ilyen, nem tudom, már pempő legyen az egészből. Az jó, hogyha a paradicsom ugye így teljesen szétmegy, és utána már igazából a paprikát szoktam úgy figyelni, és akkor amint az úgymond olyan állagú, amilyenre úgy én szeretném, tehát hogy nem túl kemény még, de nem is túl puha, akkor igazából lekapcsolom. El is készült. Szerintem én ezzel a lecsóval búcsúzom is ebből a miket ettünk részből. Remélem, hogy tetszettek az ételek, és hogy valamelyiket esetleg ti is kipróbáljátok. Addig is, mint tudjátok, ha tetszett a videó, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok. Ha nem szeretnétek lemaradni további videókról, akkor iratkozz fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!